ilyen szőrös. Ilyen vaddisznóval vissza volt keresztül. Jaj, te azt a kettőt csinálod. És hogyha egy nyesedék hús van, azt raktad a balába, vagy a káposztába. Aha, beleraktam abba a bélbe, hogy a hájat azt szedd le, és az abáléba megy. Amikor azt ide kell dobni. Ami az abáléba megy, az jön ide. Ami kész van, az jön ide. Meg belefér a sör. ez a kés nem van. Meg így. Valahogy használ legyen a közének. Amúgy néztünk videót arról, hogyan kell szétbontani. Abban. Srácok, az izét le kell venni az abalét, és letenni. Szegény. Tja. Vagy izé, hámozok fokhagy. Mármint földre ne? Azt megköszönöm, csak ilyen egészben a gerezeket lehet ragaszkodni. Jó. De igazából nehéz összeegyeztetni a piramidokkal az a... Srácok, ez egy comb. Lebontsam? Vagy mi ezzel a De megértem, hogy Figyelj, arról beledek így nagyon bocsinokat vágy le a kolbiba, a többi az meg egybe megy. Ja. Egybe ez acskóba, az kész. Nekem is adott elvám. Hol vászba a hús? Nincs valahol egy... Az minden az a belléból? Tenni. Igen, gyönyörű. Köszönöm, végre valaki tudom, mit ördöglök. Itt vannak a hagymák amúgy, ezeket tudom. Szalonnának már kilója 2000 fölött van érted. Most, hogyha csak azt teszed, hogy van egy évre füstölt szalonnán, az olyan zsír. Tesó mezé. Tesó 8500 forint. Értik meg, hogy ezt el kéne vinniük So valahol. this is a pretty piece of meat, so I'm just removing the fat and putting it here, and it will be packaged for stew and that kind of meat. Yum yum. It's a lot, no? How many sausage can you make for that? It's like 2 or 3 meters. Not that much actually, because we're kind of saving some content, but if you're processing a pig in many places, they make more sausage. Most már meg, igen. Na, Portálon egy import is legyen valami? kibazd meg. Még szerintem. Van két gyomor. Az igen, nem dupla gyom. Nem, meg tud gyomor. Először a belső szének. De mi nem mutattuk. Már megkérdezem mindjárt Farkit. Mi úgy szoktunk csinálni, véletlenül, hogy nem így kell, mint egy relegadó. Abba van belekarolni. Akkor nem tudom, abba fáj. Maybe this is the best Yeah, they're waiting for it. tasting. Hány kiló? Aha. Hova ide megy a hagyma már? Áll. Lassítsuk már, nem bírom keverni, olyan forró. Jöhet még? Másik? Várjál. Az előbb nem. András, ezt szerinted érdemes még felcsíkozni? Az mi érdemes? Várj már, én nem tudom, ki kell. Hol van a kötő? Víres pár. Igen, Márti, hadd kössön már el. Nem, rájöttem, hogy ezt úgy volt könnyű mindig felgyúrni, hogyha kicsit szulát is nyomtam bele, de most már túl nyomtam. Túl híz. Hadd kössön a kurva jönni. Most kösd meg. Végig menni el. No, oké, lehet, kopogtak. És közben így már a másik kezeddel itt tekerem. Hagyd ott, mint a lassan. Jó, de feszüljön azért.
Kisebbeket, nagyobbakat. Csak a képzeletet szabad el. Elég, de most már teker. Yeah. Vége. Nem, mi van? Kifogja. Tönkeni. Várjál? Nem teszem. Yummy. Toros káposzta. Toros kapusta. Pero masarap na, try ko na yun. Masarap. Nagyon hosszú volt. Ja, persze. Vezetem. Háj! Köszönöm.